Üdvözlök mindenkit a videóban. Egy kártyacsukat szeretnék megmutatni, aminek a címe lapkitalálás. Kezdjük is el. Nem kell más hozzá, csak egy 52 lapos, sima francia kártya. Na. Először is megkeverjük, vagy a néző is megkeverheti. Aztán megkérjük a nézőt, hogy mondja, hogy állj. Mondjuk itt mondta. Leszedem, és megmutattam az ő lapját, vagy ő is megnézheti. Rendben van. Ezt a kártya felett visszateszem. Megkérem, hogy ide a hajlatba tegye vissza ide. Megmutattam meg. Így. Összecsukom. És most kitalálom a lapot. Nézzük csak. Jó. Ez is van. Megkérdezem a nézőtől, hogy ez volt ez a lap. A néző azt mondja, hogy nem ez volt. Akkor szétszedem a csomagot. Azt mondom neki, hogy húzza ki a középső lapot. A néző kihúzza, és ez a lap volt az. Hát nézzük a magyarázatát ennek. Az a magyarázata, hogy először nyugodtan meg lehet keverni, hogy ugyanolyan volt, ugyanolyan. Nézzük. Aztán az állj, valahol megállítja, mondjuk itt, kihúzza egy lapot. Ez a Pik király. Na nézd. És nem Pik, Treff király. Na, én is megnéztem. Most itt ezt a kártyacsomagot kell nézni, amit ide ráteszünk, ennek meg kell nézni az alsó lapját. És Pik 2-es. Jó, ezt ide rárakjuk, és most már ugyanolyan, berakjuk ide a hajlatba. Összecsukjuk, a bűvöskedés kedvéért ezt megcsináljuk, ezt a varázsolást. És valahol itt, itt kinézzük egy pontot. Itt megfogjuk, és elkezdjük megkeresni a lapot, amit láttunk. És meg is van. Látjátok? Na, ahol van ez a lap, kettő vele, ami két lap előtte van, azt vele együtt össze kell fogni. Megfogjuk, és egy lapot jutunk. Megkérdezem, ez a lap volt az? Nem ez volt az. Akkor szétszedem, húzzak ki középsőt, és ez a lap volt az. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, remélem tetszett.